Beszélnék egy kicsit a síkcserepeknek a fedésképéről, amelyek jól látható módon eltérnek a hullámos cserép fedésképétől. Mégpedig ugye a hullámos cserepeket azokat hálóba rakjuk, ami ugye pontosan azt jelenti, hogy minden egyes cserép fölött, ugyanabban a síkban ott van a fölötte lévő cserép, és ezáltal egy vonalban egy sor cserepet látunk. Ellentétben a síkcserepekkel, ahol ezt a metódust nem tudjuk alkalmazni, mert a síkcserepeknél az alsó vízvető horony, ez nem egyenhosszúságú magával a tetőcseréppel, ezáltal, hogyha a hornyok kerülnek egymásra a hálóban történő rakásnál, akkor egy nagyon-nagyon rövid átfedést fogunk elérni, ami fokozottan veszélyessé teszi beázás szempontjából a fedésünket. Mindenképpen feles, illetve negyedes eltolásba kell használni. Ezzel a helyes fedésképpel biztosítjuk a lapos termékek maximális vízzáróságát, azáltal, hogy a vízvető hornyok nem egy vonalban helyezkednek el.